cipó. Volt egyszer, hol nem volt, volt egy öreg ember, meg egy öreg asszony. Olyan szegények voltak, hogy már betevő falatjuk is alig akadt a házban. Egyszer így szól az öreg ember. Hallod-e, asszony, süthetnél egy cipót? Már miből sütnék, mikor egy csepp lisztünk sincsen? Menj be a kamrába, kapard össze, ami még maradt a láda fenekén, hát ha lesz egy cipóra való. Az öreg asszony úgy is tett. Bement a kamrába, összekapargatta a maradék lisztecskéjét egy fatába, befűtött a kemencébe, egy tojást is ütött a lisztbe, és szép ropogós cipót sütött. Amikor kivette a kemencéből, az ablak párkányra tette hőni. A cipó ott volt egy ideig, egyszer csak legurult a küszöbre, a küszöbről a kapuba, és elindult az országúton. Fut, fut, gurul, egyszer csak találkozik a nyulacskával. Cipó, cipó, most bekaplak. Ne kapjál be, tapsi füles, szép nótákat dalolok neked. Nos, halljuk. Fatákában dagasztottak, izzóparázson sütöttek, gazdasszonytól megszöktem, gazdámtól is megszöktem. Elszaladok tőled is. Azzal már el is futott. Fut, fut, találkozik a farkassal. Cipó, cipó, most bekaplak. Ne kapjál be, oldas farkas, szép nótákat dalolok neked. Nos, halljuk azt a nótát. Fatákában dagasztottak, izzóparázson sütöttek, gazdaasszonytól megszöktem, gazdámtól is megszöktem. Elszaladok tőled is. Azzal el is futott. Fut-fut az úton, találkozik a medvével. Cipó, cipó, most megeszlek. Ne egyél meg, tányért apu, szép nótákat dalolok neked. Nos, halljuk. Fatákában dagasztottak, izzóparázson sütöttek, gazdasszonytól megszöktem, gazdámtól is megszöktem. Elszaladok tőled is, azzal már el is szaladt. Szalad-szalad, találkozik a rókával. Cipó, cipó, most megeszlek. Ne egyél meg, rókakoma, szép nótákat dalolok neked. Nos, halljuk. Fatákában dagasztottak, izzóparázson sütöttek, gazdaasszonytól megszöktem, gazdámtól is megszöktem. Elszaladok tőled is. Hát ez igazán gyönyörű dal, mondja a róka. Csak az a baj, hogy gyenge a hallásom. Gyere, ülj fel ide a nyelvem végére, és énekeld el még egyszer, hogy jobban halljam. A cipó felugrott a róka nyelvére, és elkezdte a nótáját. Fatákában dagasztottak, izzóparázson sütöttek, gazdaasszonytól megszöktem. A róka meg ham, bekapta a hencegő kis cipót.